A versenyszellem és a jó hangulat sem hiányzott a 6. alkalommal megrendezett székely magyar futballtornáról Dombováron. A 2014-ben életre hívott rendezvényt, amikor csak lehet, megszervezik, mesélte a helyi székelykör elnöke. Hát ez már hagyomány. A 6. alkalommal rendezzük meg ezt a székely magyar focikupát. Mi onnan indult, hogy 2014-ben, amikor kopjafát avattunk itt Dombováron, meghívtuk a madéfalvi barátainkat, és akkor kipattant az ötlet, hogy mi lenne, ha. Azóta ezt tartjuk, ezt a jó szokást. Minden évben, amikor ugye, kivéve amikor Covid nem engedte, megtartottuk ezt a focikupát. Általában a bátaszékék mindig itt vannak, madéfalviak, dombováriak, somberek is elég gyakran jön. Volt olyan nagymányok is itt volt, egy kicsit változik, de egyébként egy tök jó hangulatú buli foci. Azóta, mióta ugye ez a focikupa elindult, azóta nagyon sok dombovári fiatal elment Madéfalvára. Madéfalváról gyakran jönnek ide, tehát egy jó baráti kapcsolat alakult ki, aminek nagyon-nagyon örülünk. Aki aktív futballista, azért nem jön, mert nehogy lesérüljön. Az idősebbeket meg nehezebb mozgatni, de mindig összeáll a csapat, mindig összeáll a létszám, és mi meg székelykör biztosítjuk a büfét, meg az ellátást. Zömében a régi csapat van meg, tehát a régi barátok találkoznak ilyenkor mindig, és az a jó, hogy minden évben van Madéfalván hagymafesztivál, amikor a miénk mennek oda, és akkor a vele járó jó kis bulizás is beletartozik. Egyébként a feleségek, barátnők is jó viszonyban, jó kapcsolatban vannak, úgyhogy ma este is buli lesz, mert ez kimaradhatatlan. Somberek csapata is rendszeres résztvevője a dombovári székely magyar futballtornának. A harmadik vagy negyedik alkalommal vesz részt ezen a tornán. Azt hozzá kell tenni, hogy a mi csapatunk az egy hobbi csapat, ugyanis a somereki felnőtt futballcsapatnak ugye bajnoki mérkőzéseket kell játszani hétvégente, és ezért nem tudnak ők eljönni, de viszont a mi hobbi csapatunk reprezentálja a községet. Ez a reprezentálás, ez úgy működik, hogy nem csak részt veszünk, hanem vannak győztes meccseink is, tehát nem vallunk mi szégyent, hanem nagyon-nagyon szép eredményeket érünk el, egy-két győzelmet, ami számunkra plusz ad, de azt hozzá kell tenni, hogy vannak azért erősebb csapatok is, mint mi. Nagyon jól éreztük magunkat, mivel Madéfalva Somorek községnek a partnertelepülése, ezért mi többször járunk Madéfalvára is, és ugye ilyen alkalmakkor nagyon jó viszont látni őket, de emellett több baráti kapcsolatot is alakítottunk ki, egyrészt a bátaszékiekkel, illetve a dombováriakkal is, úgyhogy szerintem nem csak az én részemről, hanem a csapat részéről is nagyon nagy öröm, hogy ismét ide vissza tudtunk jönni, és nem csak részt veszünk a futball eseményen, hanem ugye barátokkal is beszélgetünk, társalgunk, együtt vagyunk, együtt focizunk. Azt hozzá kell tenni, hogy a véleményem szerint a barátság szellemében zajlik le ez a futballtorna, és ugye az egészséges versenyszellem mellett jó így a barátokkal is játszani közösen. Mindent a rendelkezésünkre állítanak a szervezők, tehát itt az ingyen büfére gondolok, meg a rendezvényekre is, tehát mind a napközi rendezvényekre, mind az esti rendezvényekre, úgyhogy én szerintem nagyon-nagyon jól meg van szervezve a székely torna. A barátságos mérkőzések eredményeként a madéfalviak ismét megnyerték a tornát 3 győzelemmel. Második helyen zárt Dombovár 2. csapata, míg a bronzérmet a somberekiek érdemelték ki.